Napjainkban egyre gyakoribb népegészségügyi probléma a székrekedés. Az okok a helytelen táplálkozásra és a mozgásszegény életmódra is visszavezethetők. Ha már óhatatlanul kialakult, mit tehetünk ellene? Vannak a kis házi praktikák, szilvalekvár, mostanában a mustármagra esküsznek, ami mindent leradíroz szinte odabent. Így van? Igen, mondjuk amikor kialakult egy székrekedés, akkor a megszüntetésére alapvetően két nagy eszközcsoport áll a rendelkezésünkre, az egyik az életmódbeli, a másik a gyógyszeres kezelés. A hangsúlyt szeretném inkább az életmódra fektetni. A legfontosabb az a rostbevitel. De itt is nem mindegy, hogy mennyi rostot visz be az ember, és hogy mennyit. Általában kb. 20 g per nap rostbevitel az az ideális. Figyelni kell a folyadékbevitelre, mert a folyadék folyamatosan szívódik vissza a bélfalba a székletből, tehát hogyha nincs elég folyadék a szervezetbe, akkor a székrekedéshez vezethet, és hangsúlyoznám a testmozgást, tehát az is nagyon fontos, és a rendszeresség. Tehát ezzel segíthetünk az életmódbeli dolgokon. Hogyha mégse sikerül így megoldani a székrekedést, akkor még mindig rendelkezésünkre állnak a gyógyszerek. Többféle gyógyszercsoport van, valamelyik a széklet salakanyag tartalmát növeli, van a hashajtóknak egy olyan csoportja, amelyik a víz visszaszívást akadályozza meg a székletből, és így segít hozzá. És létezik egy olyan újfajta gyógyszercsoport, amilyen természetesebb módon hat, nem kell szájon át bevenni, tehát nem az egész szervezetbe hat, és nem kerül bele a véráramba. Ezek a kúpformájú hashajtók, és ezek úgy hatnak, hogy a kúp a nedvességgel érintkezik, és ilyenkor természetes széndioxid szabadul föl a kúpból, és ez a természetes széndioxid, ez egy feszítő nyomást gyakorol a végbélnek a záróizomzatára, és ezáltal beindítja a természetes székelési reflexet, és így kiszámítható időn belül, egy 15-30 percen belül lesz egy székelés. Sokak aggodalma, hogy könnyen hozzá lehet ezekhez szokni. Igen, ez egy jogos aggodalom, mert valóban a túlzott hashajtó használat egy idő után székrekedéshez vezethet. Ugyanis hozzászokik a szervezet, hogy állandóan valami inger éri ahhoz, hogy legyen széklet. Tehát vagy úgy, hogy a víz visszatartással, vagy úgy, hogy az izmokat dolgoztatják ezek a gyógyszerek. Tehát sajnos egy idő után bármilyen módszert is alkalmazva nagyon gyakori, hogy maguk a hashajtók okoznak székrekedést. Ezért érdemes olyan készítményt választani, ami nem az egész bélrendszeren keresztül hat, és így nem okoz megszokást.